Sziasztok! Ebben a videóban ennek a Kaiwitz HT208F készüléknek a kapcsán megnézzük, hogy egy lakatfogóval ellátott multiméter egyáltalán mire jó és hogy működik, és ennek kapcsán természetesen azt is megnézzük, hogy konkrétan ez a készülék mire képes. Előjáróban csak annyit mondanék, hogy ez nem egy akármilyen készülék, hiszen 1000 amper áramerősség mérésére képes váltakozó és egyenáram esetén is. Tartsatok velem ma is! Első körben néhány mondat arról, ha valakinek még ez sem lenne meg, hogy egy multiméter az egyáltalán hogy működik és mire jó, meg még arról néhány mondat, hogy mi a különbség egy hagyományos sima, egyszerű multiméter és egy lakatfogós készülék között. Szóval, mi a multiméter? Hát a multiméter, most itt a lakatfogó részét eltakarom, az egy jellemzően most már digitális kijelzővel ellátott olyan mérőberendezés, amivel különböző elektromos paramétereket lehet mérni. A multiméterek jellemzően mérővezetékkel és annak a végén lévő ilyen érzékelőkkel tudnak működni. Tulajdonképpen ezekkel a mérővezetékekkel lehet őket bekapcsolni az áramkörbe, és hogyha a készüléket ugye az áramkör vagy egy berendezés, vagy magának az elektromos hálózatnak a két pontjához érinted, akkor a készüléken keresztül menő áramnak különböző paramétereit lehet vele mérni, jellemzően áramerősséget, feszültséget, frekvenciát, ellenállást, általában hőmérsékletet is, és nyilván attól függ, hogy az adott készülék mennyire sokoldalú, ez általában az árában is tükröződik, még ezen kívül más dolgokat is elképzelhető, hogy lehet vele mérni. Viszont az, hogy két ilyen mérővezetékkel megérintve, tehát magát a készüléket az áramkör részévé téve lehet mérni vele a különböző paramétereket, ez azért behatárolja a használhatóságát, leginkább abból a szempontból, hogy az áramerősség tekintetében korlátozott általában a hagyományos multimétereknek a mérési tartománya, hiszen mivel úgy tud áramerősséget is mérni, hogy be kell kapcsolni a két mérővezetéken keresztül magát a készüléket az áramkörbe, és a rajta keresztül folyó áramot tudja mérni, azért általában 20 vagy maximum 30 amper szokott lenni az a hagyományos multimétereknél, amekkora áramerősséget lehet vele mérni. Ez egy normális háztartási hálózatban, ahol jellemzően 16 amperes kis megszakítókkal vannak biztosítva a körök, ott ez bőven elég lehet, de hát azért bőven előfordulnak olyan szituációk, ahol ennél sokkal nagyobb áramerősséget kellhet mérni. Emellett pedig olyan szituációk is előfordulhatnak, amikor nehézkes az, vagy sok macerával jár úgy megbontani egy áramkört, hogy hozzá lehessen férni két érintkezési pontjához a mérővezetékekkel, és ezáltal be lehessen kapcsolódni az áramkörbe, és ilyen esetekben is, meg akkor is, hogyha a 20-30 ampernél nagyobb áramerősséget akarunk mérni, ilyen esetekben is jön képbe a lakatfogó, amivel tulajdonképpen anélkül, hogy meg kellene bontanunk az áramkört, úgy lehet mérni áramerősséget, és ráadásul, mivel a készüléken magán nem megy keresztül, majd mondom, hogy hogyan, milyen elven működik, nem megy keresztül az áram, ezért sokkal nagyobb áramerősségeket is lehet mérni egy lakatfogós berendezéssel, mint egy hagyományos multiméterrel. Nézzük meg gyorsan először, hogy konkrétan ez a készülék, illetve ennek a doboza mit tartalmaz. Ezt a Kaiwitz küldte, volt már nálam egyébként korábban tőlük egy ilyen kis digitális forrasztópálka, az is egy jó minőségű cucc volt. A doboza tök szép, rajta van maga a készülék, na hát nem nagy meglepetés. Az viszont már inkább, hogy egy ilyen remek kis keményített tokba szállítják, azért ez egy ilyen érzékenyebb műszer esetében már nem olyan nagy baj, hogyha van hozzá egy ilyen jó kis merev tok, ami megvédi, és akkor ugye itt van ez az zacskó, ebben voltak a mérővezetékek, amiknek egyébként már itt bedugtam, de azért mutatom, hogy ilyen jó kis védő dugója is van gyárilag, hogy nem tudom, ne menjen bele a kosz, ez is azért
alapvetően egy igényes dolog. Van hozzá természetesen egy használati útmutató, hát természetesen sajnos magyarul nincs benne egy szó sem, de viszonylag sok nyelven, angolul is benne van a lényeg, meg van még itt egy ilyen kis hőmérséklet szenzor. Ja, és hát természetesen ugye itt van hozzá a két mérővezeték, ez körülbelül olyan 1 méter hosszú, és nagyon-nagyon puha, nagyon lágy, olyan, mintha így érzésre, olyan, mintha nem is lenne a belsejébe vezetőszál. Hát nyilvánvalóan van, hiszen ugye ez egy elektromosan vezető kis vezeték, de hogy tényleg annyira lágy, ilyen szilikonos, hogy nézd meg, nagyon-nagyon puha, úgyhogy ez szerintem baromi jó, ez mutatja, hogy ez egy jó minőségű mérővezeték, és itt van maga a készülék. A korábban felsorolt általános multiméter paramétereket tudja, tehát látod, lehet vele áramerősséget, feszültséget, frekvenciát, ellenállást, folytonosságot mérni, lehet hőmérsékletet mérni, majd mutatom, hogy például érintés nélküli fáziskeresésre, illetve áramkeresésre is alkalmas, ami igazából egy baromi nagy plusz benne, hogy egyrészt, hogy 1000 amperig képes áramerősséget mérni, és az, ami igazából nagyon komoly, hogy mindezt nem csak váltakozó, hanem egyenáram esetében is tudja. Majd azt is el fogom mondani, hogy ez miért nem olyan triviális, és igazából miért csak a jobb készülékek tudják. Amúgy egy nagyon jó minőségű, kézbefogva, teljesen szuper építési minőségű készülék. A formája meg a mérete szerintem baromi jó, mert nézd meg, tökéletesen illik a kézbe. Ez a bekapcsoló gombja is tökéletesen úgy van elhelyezve, hogy teljesen kézre áll, és így egy kézzel lehet használni, a másik kezed közbe szabad tud lenni, és tehát, hogy ilyen szempontból baromi jó, a nagyon masszív maga a lakata is, elég erős rugóval záródik, és elég nagy is ez a befogott terület, tehát vastag kábeleket is lehet vele mérni. 3 darab 3-ás elemmel működik, amit szintén adtak hozzá, tehát volt a csomagban, én azt már beleraktam. Itt egy ilyen kis csavar tartja ezt az elemtartó fedelet, ez is azért jól ki van szerintem találva, mert hogyha véletlenül leejted, akkor nem fog lepattanni a fedele, meg mindenfelé gurulni az elemek, mert csavarral rögzítve van. És egyébként egy ilyen gumírozott az egész készülék, tehát csúszásmentes ez a gomb is, egyébként meg az egésznek az oldala, meg az eleje, meg a hátulja is. És akkor még az is egy ügyes dolog szerintem, hogy ezeket a kis érzékelőket, a mérővezetéknek a végét, ezt ide így be lehet pattintani, és akár ugye úgy is használható, hogy az egyiket ide bepattintod, és azzal, mint egy fázis keresőként a készülékkel együtt, a készüléket kézben tartva tudod a megfelelő helyekre érinteni, nem kell az egyik kezedben fogni a mérővezetéket, a másikban pedig magát az eszközt, úgyhogy szerintem ez is, és akkor ez is ilyen gumis, ez is szerintem egy ügyes megoldás. Hát látszik, hogy ez egy végig gondolt módon tervezett eszköz. No, hát nézzük, ahogy mondtam, ugye egyből mutatja a hőmérsékletet, azt általában alapból az egyik érték, amit mindig mutat, és akkor alapból az áramerősségmérésnél DC, tehát egyenfeszültség, az alapbeállítás, és akkor ezzel a funkció gombnak a benyomásával lehet váltani váltakozó áramra. Egyébként várjál, melyikkel kell felkapcsolni a kijelző világítást. Aha, ezzel. Na most nyilván így jobban látod a kamerán a rajta megjelenített értékeket, és akkor az áramerősség esetében van egy 60 és 600 amper közötti mérési tartománnyal bíró állás, meg van egy 1000 amperes. Nyilván ez tulajdonképpen a mérési érzékenységet is
változtatja, tehát egy másmilyen érzékenységgel és másmilyen pontossággal fog tudni mérni. Aztán akkor van egy feszültségmérés, állás, van egy frekvenciamérés, van itt egy ellenállás mérő funkció, és ezzel lehet folytonosságot is mérni, és aztán ezzel diódát is lehet vizsgálni. Azt én nem fogok tudni, mert egyszerűen én ilyen kisáramú, finom elektronikai dolgokkal nem szoktam foglalkozni, nem is értek hozzá, meg nincsenek is itthon ilyenek. És akkor itt van még a hőmérséklet érzékelő funkció, Celsius és Fahrenheit között állítható. És itt van például ez az NCV, tehát Non-Contact Voltage funkció. A mérővezetékeknek a végén van ilyen kis védőkupak, tehát itt egyrészt eléggé hegyes ez a kis érintkező végződés, és van rajta mindegyiken egy ilyen kis műanyag kupak, amit így le lehet venni, így rá lehet pattintani, és hogyha leveszed, akkor egy ilyen hosszú, sokkal hosszabb kis érintkező hegy bukkan elő, amivel például az ilyen csatlakozó ajzatokba be lehet nyúlni, hogy például benne feszültséget mérjél. Hogyha viszont ilyen finom kis nyáklapon lévő elektronikákat akarsz vele vizsgálni, akkor pedig rá lehet tenni ezt a kis kupakot, és akkor csak egy ilyen pici rész látszik ki a hegyből, és ezáltal elkerülhető, hogy véletlenül olyan dolgokhoz is hozzáéri, amihez nem kéne, amiket nem kellene véletlenül összeérinteni, mert hiszen egy ilyen szigetelő műanyag kupak ennek a hosszabb hegynek a nagy részét ilyenkor így eltakarja. Ez is egy tök jó, okos dolog. És akkor itt van ez, készítettem egy ilyen kis hosszabbítót, aminek itt a végén külön választottam a vezetőszálakat, ugye a fázist, a nullát és a földelést, méghozzá azért, hogy a lakatfogós működését is meg tudjuk nézni ennek a készüléknek. Hát a videóvágása közben jöttem rá, hogy igazából itt jó lett volna elmondani, hogy miért kell külön választani a vezetőszálakat ahhoz, hogy váltakozó áramnál lakatfogóval áramerősséget lehessen mérni. Ez tulajdonképpen ennek a mérésnek a működési elvéből adódik. Ez tulajdonképpen az elektromágneses indukción alapul. Mi történik ilyenkor? Az van, hogy magának a lakatnak a szárában egy vasmag található, és amikor ebbe a lakat belsejébe egy vezetőszálat beleteszel, akkor az tulajdonképpen ezzel a vasmaggal egy tekercset alkot, és mivel a vezetékben a benne folyó áram mágneses teret generál a vezeték körül, tulajdonképpen ezáltal ebben a lakat és a vezeték által képzett tekercsben ez a mágneses tér ez áramot generál, és ennek az az indukált áramnak az erőssége az következtetni enged arra, hogy a vezetékben milyen áramerősség folyik, mivel a vezetékben minél nagyobb az áramerősség, annál erősebb mágneses tér lesz a vezeték körül, és ezáltal tulajdonképpen ebben a lakatfogó és a vezeték által képzett tekercsben annál nagyobb áram indukálódik, és ebből a készülék ki tudja kalkulálni, hogy a vezetékben milyen áramerősség folyik. Viszont ez csak akkor tud működni, hogyha egy vezetőszálat vezetünk keresztül a lakatfogónak a lakatján, mert abban az esetben, hogyha a teljes vezetéket egyben, vagy legalábbis a fázis és a nulla vezetéket egyszerre keresztül vezetjük a lakaton, akkor annak a kettőnek a mágneses tere tulajdonképpen kioltja egymást, hiszen ellentétes mágneses teret képeznek, és ezáltal a közös együttes mágneses terük nulla lesz, és így nem fog semmit mérni a áramerősség gyanánt a lakatfogónk. Tehát mindig külön kell őket választani, és mindig vagy a nullát, vagy a fázis vezetőt kell a lakatfogó belsejébe tenni, csak akkor fog tudni működni váltakozó áram esetében az áramerősségmérés. Az meg már egy másik történet, hogy mindez egyáltalán nem igaz az egyenáram lakatfogóval való áramerősség mérésére, mert ez egy teljesen más, sokkal bonyolultabb elven működik, amiről igazából fogalmam sincs, ezért nem is fogok most belemenni. A lényeg az, hogy tulajdonképpen, mivel az egy bonyolultabb elektronikát kíván, ezért van az,
hogy tulajdonképpen azt csak a komolyabb, drágább berendezések tudják, mint amilyen például ez is. Ide hoztam egy kis ilyen hősugárzót, és akkor ezt fogjuk működtetni, hogy folyjon áram a vezetékben, hogy meg tudjuk nézni, hogy mi a helyzet és hogy hogyan működik. Bekapcsolom a kijelző világítást, hogy lehessen majd látni. Elindítom a hősugárzót, és akkor hogyha tulajdonképpen, mivel a váltakozó áram tulajdonképpen mondhatjuk úgy is, hogy körbe folyik, mindegy, hogy a nullát vagy a fázist vizsgáljuk, hogyha így rácsiptetem, alapból DC feszültségem van, de átrakjuk AC-re, és akkor így rácsiptetjük, és akkor már is mutatja, hogy 4,16 amper, ami jelenleg folyik a vezetékben, hogyha felkapcsolom 2-es fokozatra, akkor pedig 8,9 amper. Hát egyébként ez nagyjából reális, mert ugyanis erre a készülékre azt írja a gyártó, hogy 1750 és 2000 watt között van a maximális teljesítménye, hát ez a 8,1 amper, ez körülbelül valahol valóban az 1750 és a 2000 watt között van 230 voltos feszültség mellett. Na, szóval ennyire egyszerű az áramerősség mérése, hogy szimplán csak így fogod, rácsipteted a vezetékre, és már mutatja is. Aztán nézzünk egy kis feszültségvizsgálatot, ugye leveszem róla ezeket a kupakokat, és akkor átállítjuk itt a feszültségre, a funkciógomb benyomásával átállítjuk AC-re, tehát váltakozó áramra, és akkor a két mérővezeték végét pedig levettem róla a kupakot, betesszük ide, és akkor már is a kijelzőről leolvashatjuk, hogy 231,0, 231, kevés volt feszültség van a hálózatunkban, és 49,9 Hz. Na most átjöttünk ide a napelem rendszerre, a napelemes inverterhez, aminél a napelemrendszert bemutató videósorozatban még nem tartunk itt, de valójában egyébként már előre haladtam a belső elektromos szereléssel, és most így ezáltal meg tudom mutatni azt is, hogy tulajdonképpen egy ilyen nagyobb áramokat mérő lakatfogónak mi értelme van, ugyanis ugye itt az akkumulátorok felől 48 voltos egyenáram jön az inverterbe, és hogyha most ide az inverternek a kimenetébe bedugtam ugyanezt a korábban csinált elosztót, bedugtam ugyanezt a hősugárzót, most a hősugárzót bekapcsolom maximális fokozatra, most meg fogjuk tudni mérni azt is, hogy innen az akku felől 48 volton ez hány ampernek felel meg. Ugye itt a funkcióknál átváltom a DC-re, és akkor rácsiptetem ide a lakatfogót, és már mutatja is, hogy 40,7 amper az, ami éppen áramlik az akkukból az inverter felé. Na most nézzünk egy kis DC feszültségmérést. A készülék automatikus tartományválasztásban van, és DC feszültségben. Itt nagyon óvatosan kell eljárni, hogy ne érjünk hozzá semmihez, amihez nem kéne, és akkor már is mutatja is, nem tudom mennyire látszik, hogy 52,27 voltot mér itt az akkunak a bejövő kábelén, ami nagyon valószínűleg így is van, mert ugye igazából ezek a valóságban 52 voltos akkumulátorok. Átnyomtam AC-re, automatikus tartományválasztás, és akkor itt megnézzük az inverternek a kimenetén a feszültséget. 231,4 volt, és 50 Hz az elég szép, tehát meglehetősen szép áramot képes előállítani ez az inverter, hát reméltem, hogy így lesz.
És itt meg tudom mutatni a folytonosság mérést is, hogy tulajdonképpen ez mit jelent, hogyha megnézzük egy ilyen megszakítónak, egy kis megszakítónak a két oldalát, akkor amikor le van kapcsolva a kis megszakító, akkor ugye nincsen összeköttetés a két oldal között, amikor viszont fel van kapcsolva a kis megszakító, akkor pedig egyből jelzés a készülék, hogy a két pont között elektromos összeköttetés van, hogyha lekapcsolom, akkor pedig nincs. Ugye ezzel nagyon sok esetben meg tudjuk vizsgálni bizonyos dolgoknak a helyes működését, illetve hogy bizonyos dolgok összeköttetésben állnak-e, vagy például egy vezeték szakasz valahol meg van-e szakadva, ahol azt nem ismerjük, vagy nem tudjuk, és azt is mutatom, hogy milyen gyorsan reagál, látod? Gyakorlatilag azonnal, késedelem nélkül reagál és mutatja, hogy folytonosság áll fent. Ez is tök jól működik. Aztán például van a NCV, Non-Contact Voltage vizsgáló, hogyha itt ennek a lakat résznek az elejét közelítjük valami elektromos vezetőhöz, akkor, hogyha abban folyik áram, illetve hát van benne feszültség, akkor érintés nélkül látod, egyből mutatja, hogy ott áram van. Ez tulajdonképpen arra is alkalmas lehet, hogy a falban keressünk vezetéket, de igazából annyira nem érzékeny, hát ott itt mutatja, de nem tudom egyébként, hogy hol mennek a vezetékek, de azért erre az életemet nem bíznám, ha már 1-2 centinél mélyebben van a vakolat alatt, akkor már nem biztos, hogy ez mindig megbízhatóan fogja mutatni, de arra, hogy például egy vezetékben van áram, annak a jelzésére tökéletesen alkalmas. És ahhoz meg, hogy a kezdeti csúcsárammérés funkciót be tudjam nektek mutatni, ahhoz ki kellett ide jönni a műhelybe, mert itt vannak olyan lágyindítás nélküli gépek, ahol ezt meg lehet tenni, de egyébként figyeld meg, van itt egy új doboz, hogyha annak idején láttad a kis Weldinger porbeles húzalos gépről készült bemutató videót, elég sokan látták, meg tudom tőlük a Weldinger shoptól, kérdeztem múltkor, hogy mi a helyzet ezzel, és mondták, hogy az a legnépszerűbb, abból nagyon sokat vettek, valószínűleg közületek, nézők közül is nagyon sokan. Itt van egy továbbfejlesztett változat, erről is lesz hamarosan videó, ez is egy kis porbeles húzalos gép, de ez már gázcsatlakozással is rendelkezik, tehát nem csak porbeles húzallal, hanem védőgázas fogyóelektródás módszerrel is lehet vele hegeszteni úgy, hogy gyakorlatilag alig kerül többe, mint az a változat, amelyik csak porbeles húzalos módszer tud. Lesz róla külön videó, érdemes majd megfigyelni, mert szerintem ez egy baromi jó vétel. Na de vissza a lakatfogóra. Mi is ez a kezdeti csúcsáram mérés funkció? Az olyan gépeknél, mint például ez a DeWalt körfűrész, amiben nincsen lágyindító elektronika, azoknál, amikor benyomod a bekapcsoló gombot és elindul a gép, általában egy ilyen rántással, egy nagyon hirtelen indul el a villanymotor, olyankor abban a pillanatban egy nagyon rövid ideig a gép az egyébként általában a működés közbeni áramfelvételének a sokszorosát, akár 5-10-szeresét is fel tudja venni egy nagyon rövid ideig, és ezt igazából nem baj, ha tudjuk, hogy mekkora ez a pillanatnyi nagy áramhullámhegy, mert tulajdonképpen erre kell méretezni a biztosítékot, mert különben ezt folyton le fogja verni. És ezzel a készülékkel, ilyet is csak a jobbak tudnak, ezzel meg lehet mérni ezt a nagyon rövid csúcsáramot a működésnek az elején. Mutatom is, hogy hogyan. Ugye ide is, itt a konnektorba is bedugom az elosztót, vagy ilyen hosszabbítót, amit készítettem, és erre rá fogjuk csiptetni a lakatfogót, és akkor ezen keresztül látni fogjuk, hogy mi az a pillanatnyi
áram, amit felvesz a gép az induláskor. Azt mondja, hogy áramerősség. Itt át kell állítani AC inrás. Rácsíptetem a fázisra, és akkor figyelj. Itt mutatja is, hogy 32,5 amper. Szóval na, tehát, és úgy, hogy ez a gép, ez egy 1600 wattos gép, ami ugye azt jelenti, hogy az olyan 6-7 amper, ami működés közben, amit felvesz, és az indulás pillanatában 32,5 ampert. Na és akkor ezen kívül még a hőmérsékletmérést is megmutatom. Itt van a zsebembe. Elhoztam ezt a kis szenzort. Egyébként, hogyha bekapcsolod, akkor alapból itt a kijelzőn, itt a kijelző mutatja a környezeti hőmérsékletet. Most éppen szerinte 19 fok van, ami nem igaz, csak hát nemrég hoztam ki, meg a kezembe volt. Körülbelül ilyen 10 fok lehet itt. De ez mindjárt ki is derül, ugyanis ide ezt a banándogós szenzort ide szépen bedugjuk, és akkor hőmérséklet, funkció, és akkor ide az asztallapjához hozzáérintem, akkor itt mutatja is, hogy 12,4, 12,6 Celsius szerinte. Van még egy olyan hold funkciója itt, a H betű az oldalán, hogyha olyan helyen kell mondjuk például áramerősséget mérni, ahol mit tudom én, bent egy ilyen rejtett helyen, ahol ugyan rá tudod csiptetni a lakatfogót, de nem tudod leolvasni, mert nem lehet oda normálisan belátni, nem tudod leolvasni a pillanatnyi értéket, akkor rácsipteted, leméred, benyomod a hold gombot, és tulajdonképpen akkor a kijelzőn kimerevíti azt az értéket, amit abban a pillanatban mutat, amikor benyomod a gombot, és akkor oda utána a készüléket elővéve nyugodtan le lehet olvasni, mindaddig, amíg újra nem nyomod, addig megjegyzés a kijelzőn azt az értéket mutatja, amit éppen a gomb benyomásakor érzékelt. Hát biztos vannak még olyan dolgai, amit nem mondtam. Ja, mindjárt megmutatom, hogy van itt egy ilyen kis lámpa funkciója is. Ami ugyan arra nem jó, hogy megvilágíts vele bármit, mert nagyon gyenge a fénye, itt látod, de arra viszont alkalmas, hogy azt magát a vezetéket, amit éppen a lakatfogóval meg akarsz fogni, azt megvilágítsa. 1000 amper áramerősséget tud, mint váltakozó, mint egyenáram esetében, és a feszültségre is ugyanez igaz, hogy 1000 volt feszültségig tud mérni egyenáram esetében, és 750 voltig tud váltakozó áram esetében mérni, és ugye ahogy mondtam, lehet automata mérési tartományban használni, de hogyha akarod, akkor a mérési tartományok között manuálisan is lehet váltani, meg tud olyat is, hogy a minimum és a maximum értéket kijelzi ezeknél a mértékek, vagy a méréseknél. Na és itt a végén egy kis értékelés vagy összefoglalás. Nekem ez a berendezés nagyon tetszik, szerintem egy nagyon jó minőségben elkészített, tehát nagyon jó fizikai felépítésű, nagyon kézre álló, jó minőségű cucc. Én nagyon jól fogom tudni használni most majd itt a napelem rendszer telepítése során, például ezzel majd nagyon jól ki fogom tudni mérni, hogy a napelemtáblák és az inverter közötti több 10 méteres távolságon a szolárkábelen mennyi a feszültségesés, mert erről is már itt elkezdődött egy korábbi videó alatt a vita, ezt is meg fogom tudni nézni vele, meg még egy csomó mindent, úgyhogy én ezt nagyon jól fogom tudni használni. Nekem nagyon tetszik, tényleg mind a felépítésre, mind a funkciókínálatra, ez szerintem egy nagyon jól átgondolt és jó minőségű készülék. Egyetlen egy bajom van vele,
Méghozzá az, hogy a képek és a leírás alapján pontosan ugyanezt a készüléket egy más márkanév alatt fele ennyire meg lehet kapni Kínából. Minden esetre, hogyha valaki mégiscsak a Kaiwitz-től akarná megrendelni, akkor berakom a terméknek a linkjét a leírásba, tőlük meg lehet venni. Nekem egy olyan, nem tudom, egy néhány nap, egy héten belül megjött, ha jól emlékszem, Németországból küldték, úgyhogy igazából tőlük is meg lehet venni, hogyha valamiért tőlük szeretnéd. Hogyha tetszett és hasznos volt ez a videó a számodra, akkor kérlek nyomj egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!